A múlt héten fő eseménye a szülinapom volt, na meg az, hogy már pont egy éve készítem a vanlife-os heti vlogokat. A hét szokás szerint egy 24 órás műszakból való lelépéssel és egy bonsztermi gyakorlattal indul. Szülinapomat egy normafai forralt borozással és a Neverlandben egy szabaduló szobával, majd vacsival ünnepeltük. Nagyon élveztem a napot, és köszönöm mindenkinek, aki gondolt rám vagy köszöntött. Egyedüli szomorúságom az, hogy ezzel kijátszottuk az utolsó szabaduló szobát is a Neverlandben, így meg kell várnunk, hogy újakat építsenek, hogy megint mehessünk. Másik élményem a héten, hogy 2 napot a szülészeten töltöttem a mentőápolói suli gyakorlataként. Megható élmény volt, és sokat tanultam. Szombaton 24-eztem a mentőknél, a műszak jó sűrű volt, 1 percet sem sikerült aludnom, se tanulnom. Ez rendkívülinek számít, mert általában azért rövid részletekben, de 1-2 órát tudok aludni vagy tanulni a 24 alatt. Ben voltam a héten, az összes a nagy gyakorlatom, mivel a szorgalmi időszak utolsó előtti hete van, és az első vizsgahéten szeretnék majd vizsgázni. Sajnos most nem volt sok szabad időm, de azt a keveset 100%-a tanulással töltöttem. A jövő hetet még meg kell küldenem, mert aztán vizsga, de a